Üdvözlök mindenkit a Szakiban, Ismerkel Peti vagyok, és itt áll mellettem Abai Kristóf, rendszerfejlesztő mérnök, akivel most ennek a robotkarnak, ennek a nyomtatott robotkarnak az összeszereléséről fogunk beszélgetni. Ugyebár az első epizódban már felvázoltuk a problémát, a másodikban pedig Keszthelyi Zsókával összeraktuk ezt a kis, vagy hát pontosabban ő rakta össze ezt a fogantyút a végén. Na de hát azóta elég sok minden történt. Kérlek Kristóf, mondd el, hogy pontosan hogyan állt össze ez a robotkar. Alapvetően ugye ezt már Zsóka is megemlítette, hogy 3-4 nyomtatott elemekből állt össze a robotkar. Különleges módon ezt a robotot fejjel lefele kezdtük el építeni, tehát nem aljára építettünk fölfele, mint ahogy általában az építkezések szoktak működni, hanem föntről lefele, hiszen minden egyes motornak a vezetékét le kellett a robot alsó csuklójához juttatni. És hát igazából a nyomtatás után, amikor az összes elem elkészült, fogni kellett, és az alapgépészeti elemekkel, amik a nyomtatáson kívül még megtalálhatók a robotba, össze kellett állítani, és a vezetékezést végigvinni, beforrasztgatni a megfelelő csatlakozókat, és a végére elkészült a robot. Ha jól látom, ugye egyébként most így ezt vágóképpen tudják látni a kedves nézők, de itt oldalt egy picit látszanak a vezetékek még, de egyébként abszolút nem látni, tehát nem úgy nézzük körbe a tekerről, mert ha jól tudom, ha úgy lenne megcsinálva, akkor könnyebben lenne szerelni, de ugyanakkor sokkal nehezebb lenne programozni, mert a mozgásánál minden vezeték felcsorodásával számolni kéne. Igen, pontosan így van. Ez a normál ipari robotoknál is egy nagy kérdéskör és probléma, hogy belül vezetjük a kábeleket vagy kívül. Általában a kívülvezetés sokkal kényelmesebb és egyszerűbb a gyártóknak, és az számunkra is egyszerűbb lett volna, viszont nekünk ez egy külön igény volt, hogy a vezetékezés belülre kerüljön, és azért kellett igazából az eredeti dizájnt teljesen áttervezni úgy, hogy minden egyes vezetéknek legyen benne helye, a csuklóknál ne akadályozza a mozgást, és a teljes mozgás tartományban kényelmesen tudjon mozogni úgy a robot, hogy valójában nem látszik, hogy hol futnak a vezetékek. Tehát akkor gyakorlatilag, ha én most ennek a robotnak a hivatalos vázlatát letöltöm mondjuk az internetről, akkor ugyanezt nem fogunk tudni megépíteni, mert ti módosítottak. Igen, jelentősen módosítottunk rajta. Egy-két gépészeti megfontolású módosítás is volt benne, egy-két helyen a mechanikát erősíteni kellett, de főképp az lenne a látható különbség, hogy minden egyes motor, minden egyes csuklójából 4 vezeték futna itt valahogy kint, amit szépen azért el lehet vezetni kábelkötegelőkkel, meg mindenféle gégecsövekkel, de valójában azért eléggé különös látványt nyújtana. És egyébként, ha jól értem, akkor csuklónként vannak benne motorok, igaz? Tehát mindegyik egyfajta mozgásért felel. Igen. Alapvetően léptetőmotoros mozgatást használunk, tehát a motornál nem azt tudjuk megmondani, hogy na most forogjál, hanem azt tudjuk megmondani, hogy lépj egyet, vagy lépjél 10-et. Egy lépés az általában 1,8 foknak felel meg. Ez áttételezve van, tehát hogyha a motor mozog 1,8 fokot, akkor ezeknek az áttételezett szívhajtásoknak köszönhetően valójában a csukló nem annyit fog mozogni, hanem kevesebbet. Ezzel a felbontása, a pontossága tud nőni a robotnak, de valójában ez az egyetlen tengely, amihez 2 motor tartozik, a második, mert ez a tartja igazából a legnagyobb súlyt, tehát ha oldalra kidöntjük a robotot, akkor ennek elég erősnek kell lennie, hogy ne zuhanjon le a robot. De az összes többi tengelynél egy-egy motor található benne. Alapvetően ez a robot olyan komoly ipari feladatokra nem használható, már csak azért sem, mert PLA-ból épül föl, tehát hogy valami komolyabb hőhatás folytán ez így képes lenne elfolyni. Viszont azt látni kell, hogy a teljesen hétköznapi barkás megoldásoknál meg azért jóval többet tud. Tehát a vezérlése az teljesen úgy fog működni, mint egy normál ipari robotnak a vezérlése, és kompatibilis lesz minden ipari technológiával. Az oktatásban azért lesz ennek igazán nagy jelentősége,
mert egy nagyon olcsó eszközt kaptunk ahhoz képest, hogy milyen tudása van, és a diákság ezen is képes elsajátítani a robotprogramozásnak az alapjait, megismerni, hogy hogyan viselkedik egy ilyen összetett soros kinematikájú rendszer, és ebben a Smart Factory rendszerben képesek lesznek vele feladatokat megoldani, és látni azt, hogy hogyan működik egy ipari robot. Egyébként, ha már szóba jött a programozás, akkor arra gondoltam, hogy azért ennyi motort, meg ennyi mozgást, ahogy elmondtad, összehangolni, elég komoly informatikai feladatnak tűnik. Alapvetően nem nagyon bonyolult az informatikája, ez azért relatív, tehát azok, akik sokat foglalkoztak már beágyazott rendszerek programozásával, azok képesek elképzelni, hogy egy olyan mikrokontrolleres rendszert elég könnyű előállítani, aminek egyszerű parancsokat adunk csak, és akkor a robot képes mozogni. De való igaz, hogy észnél kell lenni, és nagyon sok furcsa alkatrész van a robotvezérlőben, ami előállítja a tényleges mozgást, és a programozásánál pedig az lesz a cél, hogy viszonylag közérthető nyelven elmondjuk a robotnak, hogy hogyan szeretnénk őt mozgatni. A robot azt végig gondolja, és oda megy, ahova küldtük. És egyébként, ha már szó volt a mozgatásról, ugye, ha jól értem, akkor a motorok ezeket a szíjakon keresztül forgatják az elemet, amit szépen kézzel kellett behúzni. Igen, pontosan. Ez a szerelésnek az egyik legnagyobb nehézsége. Alapvetően nem lenne nehéz összeállítani a robotot, ha építhetnénk alulról fölfele, és minden egyes elemet szépen egymásra helyezhetnénk. Azért, hogy a kábelezés működjön, azért az egészet ugye, mint ahogy említettem, a feje tetejére kellett állítani, és emiatt nem lehetett olyan nagyon egyszerűen befűzni a szíjakat, ilyen nagyon nyakatekert helyzetbe kellett a robotot néha állítani ahhoz, hogy ezekbe a kis fogakba be lehessen húzni a szíjat, és utána beletenni a tengelyt. Kihívást jelentett, küzdöttem vele sokat, de szerencsére sikerült.